csírás galuskát készítenek a nyírcsaholyi főzőcsapat tagjai az Ecsedi Láb Fesztiválon. Nagyapáink egyik kedvenc eledelét ma is sokan szeretik. Igazi régi magyar étel a szegény embernek az eledele, mikor hazamentek az emberek a mezőről, és az asszony megfőzte a csírás galuskát, kegyetlenül elfáradva, alaposan jól laktak, olyat tudtak utána aludni az emberek, telegyomorral, jó nehezen, leterhelt a gyomor. Igaz, meg van sütve hozzá a frissen sült szalonna, füstölt szalonna, ami majd a tetejére lesz felrakva. Egy másik főzőcsapatnál marha pörkölt volt a menü, de volt, aki éppen ország alakú lapcsánkát sütött ki a forró zsírban, vagy ízletes fánkokat készített. Amíg a felnőtteket a sütés-főzés, addig a gyerekeket a népi játszóudvar kötötte le, a kicsik kipróbálhatták ügyességüket a kiállított játékokon. Néhány standal odébb arcfestést és csuhéjfonást sajátíthattak el a kisebbek, ehhez szükség volt egy kis kézügyességre is. A fesztivál megnyitóján Nagyecsed polgármestere elmondta, a település 1997-ben már második alkalommal ünnepelhette várossá válását, hiszen a Rákóczi szabadságharcot lezáró 1711-es szatmári békét megelőzően mezővárosi ranggal rendelkezett. A szatmári béke után elvesztette ezeket a kiváltságait, és hát ugye immár 20 éve, hogy újra városnak lehet nevezni Nagyecsedet, hiszen 20 évvel ezelőtt az akkori önkormányzat tette meg ezt az első lépést, hogy elkészítette azt a pályázatot, amelynek kapcsán a városi cím visszanyerése volt a cél. Ez sikeresen vette ezt az akadályt, és ezzel gyakorlatilag kijelölte a település további útját. Az elmúlt két évtizedben több mint 5,5 milliárd forint értékű fejlesztés valósult meg a magyar-román határ közelében lévő településen, és a jövőben további 1 milliárd forint értékű beruházás indulhat el. A megyei közgyűlés alelnöke szerint a térségben számos érték van, amelyek a megyei értéklistában is kiemelt szerepet kaphatnak. Amit mindenképpen szeretnék kiemelni, itt a Szivattyú telep, amely ugye az ecsedi láb lecsapolásával kapcsolatban épült meg, és ez valóban egy olyan ipari és technológiai műemlék, vagy technikai műemlék, amely egyedülálló nem csak megyei szinten, hanem országos szinten is. Tehát úgy gondolom, hogy mindenképpen helye van abban, helye van arra, hogy ebbe az értéklistába, ebbe a lajstromba bekerüljön, és ott valóban képviselje nem csak Nagyecsedet, hanem a környékét is. A nap hátralévő részében zenei koncertek szórakoztatták a közönséget az Ecsedi Láb Fesztiválon. Oh, yeah, he next, he...